Faluhelyi Ferenc a 20. század első felének nagy nemzetközi jogász generációjához tartozott Buza Lászlóval együtt. Nagyváradon született 1886-ban, középiskolai tanulmányait a Ciszterci Rend Pécsi Nagy Lajos Gimnáziumában folytatta, és itt is kezdte meg Pécsen az akkori Pécsi Püspöki Jogakadémián a jogi tanulmányait, amit aztán Budapesten fejezett be. 1911-ben szerezte meg a jogtudomány, és akkor még külön volt választva, 1914-ben pedig az államtudományi diplomáját. 2-3 évnyi gyakorlati jogi munka után, amit Nagykanizsán és Győrben folytatott, visszajött Pécsre, és elkezdett közjogot és jogbölcseletet tanítani. Később 1922-től egyetemi tanárként az újrainduló Pécsi Egyetemen nemzetközi jogot kezdett tanítani. A nemzetközi jognak egy meghatározó alakja lett nem csak Pécsen, hanem a magyar szakmai közéletben és egyébként nemzetközi szintéren is. Vallotta azt, hogy az államok egyenjogúságának az elve az egyik meghatározó strukturális elv a nemzetközi kapcsolatokban, és ezzel együtt ugyanolyan következetesen és töretlenül vallotta azt, hogy a akkori szóhasználattal élve a nemzetek polgárainak az alapjogait érvényesíteni kell, és ez az érvényesítés szükséges ahhoz, hogy egy állam tisztességesen működni tudjon. Szívügyének tekintette a kisebbségek védelmét, és a kisebbségvédelemnek a hazai és a nemzetközi vonatkozásait kísérte nagy figyelemmel. Ennek köszönhető az is, hogy 1936-ban az ő kezdeményezésére, az ő szervezésében és az ő vezetésével elindult a Pécsi Egyetemi Kisebbségi Intézet. Ez az intézet céljai között nevesítette egyrészt a hazai nemzetiségek életének, jogainak figyelemmel kísérését, kutatását, értelmezését, de ugyanígy a határon kívül rekedt magyarságnak az érdekeit és jogait is figyelemmel kísérte és kutatta. Kisebbségi körlevél címen folyóiratot is elindított. Faluhelyi Ferenc tanítványként is egy kiemelkedő személyiség volt, de oktatóként is. Felkészült, elkötelezett, lelkes oktató volt, tanár volt, egyetemi tanár volt, aki a diákjait arra próbálta buzdítani, hogy a jogi normák mögött mindig keressék, töretlenül keressék az erkölcsi tartalmat. Nem véletlen ezért, hogy a mai Pécsi Egyetem jogi karának a nemzetközi és európai jogi tanszéke, ami tulajdonképpen jogutódnak tekinti magát, ezeket a témaköröket, az emberi jogok védelmét és a kisebbségek védelmét kiemelt kutatási és oktatási témaként kezeli. Az egyetemi közéletben is eléggé erőteljesen kivette a szerepét. 2-szer is dékánnak választották meg, ezen felül számos díjat is kapott, hazai díjakat, a Hágai Székhelyű Kisebbségi Kutatóintézetnek is a díjazottja volt, és a elképesztő szellemi teljesítménye azokban a publikációkban nyilvánul meg, amelyeket hátrahagyott szellemi örökségként, így többek között az általa a nemzetközi jog helyett az államközi jog elnevezést használta, tehát az államközi jog tankönyv, amit a diákjainak tananyagként használt, ezen kívül számos témában nyilvánult meg, úgy, mint például a honosság, vagy nyilván a 20. század első felében meghatározó nemzetközi szervezet, a Nemzetek Szövetségének a működésével kapcsolatos számos publikációja jelent meg, és természetesen a nemzetiségi kérdésnek és a nemzetiségi jognak számos vetületét és lehetséges megoldási módozatait is felelevenítette és feldolgozta, ezen felül pedig a korszakra jellemzően legalább 2-szer megszólalt publikációk formájában a nemzetközi jog új irányain elnevezéssel és címmel. Váratlanul érte a halál, tulajdonképpen 1944. decemberében, így 22 év egyetemi tanári tevékenységet hagyott maga mögött, intézményesített formában is Pécsi Egyetemi Kisebbségi Intézet, amelynek a szellemi örökségét a jogi kar tovább viszi.